Sziasztok, az itt a Feri 1 Flighters. Ebben a mai videóban néhány ötletet szeretnék megosztani veletek, ha egy kis földpárs repülőteret szeretnétek építeni a világotokba. Ennek a projektnek a fő látványossága az istállóból átalakított hangár lesz. Vágjunk is bele! A reptér 3 részre lesz felosztva. Az első a fel- és leszállópálya, a második a hangár, a harmadik pedig a környezete. Kezdjük is a fel- és leszállópályával. Ez lesz a repülőgépeknek a hely fel- és leszálláskor. A fő alapanyaga a futópályának az ösvény, amit ugye a földblokkra jobb egérklikkelve kapunk, kiegészítő anyagai pedig a terméketlen föld, a füves földblokk, a sóder és az úzott kő. Egy ilyen reptérnél elég egy rövid pálya, körülbelül 50 blokk hosszú és 11 blokk széles. Az elhelyezkedés is fontos. Legjobb lapos területen elhelyezni, úgy, hogy a pálya végeinél ne legyenek fák és könnyen megközelíthető legyen. Térjünk át a dizájnra. Először is csináljuk meg az egész pályát ösvényblokkból, majd utána színesítsük a kiegészítő blokkokkal. A pálya szélének nem kell egy határozott vonalnak lennie, itt-ott lehet szélesebb, néhol szűkebb. A sarkokra lámpásokat, széleire pedig vöröskőfáklyákat helyezzünk. Végül a futópálya végeit kerítsük el kerítéssel. A fel- és leszállópálya így fog kinézni végleges formájában. Térjünk is át a fő látványosságra, a hangárra. Ebben az a különleges, hogy egy istállóból lett átalakítva. Ebben az épületben fogjuk a repülőgépet vagy repülőgépeket tárolni. Az épület alapanyagai a következők: vörös, fehér és szürke gyapjú, vörös terrakotta, karmazsintőnk, andezit, fadeszkák, kvarclap és csiszolt dioritlap. Az építménynek jellegzetes formája van. Magassága 11 blokk, hossza 17 blokk. A tető egy blokkal túlnyúlik a falakon. A külsején fontosak a piros falak és a magas szürke tető. A dizájnja a futópályához hasonló, mivel a falakat először megépítjük piros gyapjúból, majd színesítjük piros terrakottával. A hangár külső falain futtassunk fel indákat. A tetőn pedig szürke gyapjút és andezitot használunk, és két síkban fadeszkákat helyezünk el. Jöjjön a belső dizájn. A hangár hátsó részében egy emelt fapadlón lesz egy munkafelület. Ide kemencét, üllőt és ládákat helyezzünk el. A ládákba bármit tehetünk, de ajánlatos szenet rakni, mivel ez kell majd a repülőgépekhez. Az ablakokba helyezünk csapóajtókat, és mindkét oldalára fehér gyapjút. A hangár így fog kinézni, ha megépül. Egy kicsit a reptér környezetéről. A legjobb hangulata akkor lesz, hogyha egy falu mellett van. Érdemes még füvet és páfrányt elhelyezni az üres területeken. A hangár környékét dekoráljuk különböző növényekkel. Például építhetünk egy virágágyást a bejárathoz, vagy egy kis sziklakertet is bambusszal. Na de, hogyan is működik ez a gyakorlatban? Nos, vegyünk elő szenet, és üljünk be a repülőgépbe. Ahhoz, hogy a repülőgép túlélő módban működjön, szénre van szükségünk. Ezután ki tudjuk használni a felszállópályát, és egyszerűen fel tudunk szállni. A videóban használt mod neve Simple Planes, aminek a letöltési linkjét megtaláljátok a leírásban. Itt már a végső egyenesre fordulunk, és megközelítjük a repteret. És végül landolunk a leszállópályán. Leszállás után pedig a repülőgépet el tudjuk tárolni a hangárban. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Remélem, hogy adott némi ötletet, hogyha te is szeretnél egy hasonló projektet építeni a te Minecraft világodba. Ha nem szeretnél lemaradni a jövőbeli videókról, akkor mindenképp iratkozz fel. Köszönöm a figyelmet, és legyen egy szép napod!